Dobja el a fegyvert! Dobja el! Ő az! Dobja el! Az előbb láttam! Igazam volt! Mit látott? A hatalmát! Nem látod ki ez? Meg kell állítani! Nem tudom, miről beszél. Hazug! Dobja el, Hubble! Ennek a szörnyetegnek meg kell halnia, semmi sem állít meg! Rajta! Lőd ki az összes golyót a tárból! Egy is elég lesz. Apád nem tudta megtenni. Te sem tudod. Nem tudtam, hogy ez fog történni. Nem gondoltam, hogy ennyire veszélyes. Mit mondott neki? Miért jött utánam? Maga a sheriff, de ahelyett, hogy megvédene, csak szaglászik utánam. Minden őrültséget elhisz rólam. Épp olyan, mint ez a Hubble. Mit akar? Az életem? Vegye el! Max, le kell higgadnod. Nem! Fiam, Talán a fiával is így bánna? menjetek innen. Mind a ketten. Nem is jártatok itt. Nyomás! Az az ember őrült volt, Max. Nem is tudta, mit beszél. Szerintem nem volt őrült, Michael. Az az érzésem, hogy akit keresünk, embert ölt. Sok embert.